Üdvözlök mindenkit, Necrokrim vagyok, és hogyha már elkezdtem a kis helikopter sorozatomat, azt befejezem. Kicsit szomorúan tapasztaltam, azért kevesen érdeklődtök helikopter felé, pedig azért meg tud lenni a hangulat a helikopterrel játszani, és ez a rész most a kifejezetten haladó helikopterezésről szól. Úgy indult ez a játék amúgy, hogy már túl vagyok a nem tudom, hanyadik killstreaken, és akkor basszus, lehet fel kéne vennem, mert hogy ez hasznos, mert hogy csinálom azt, amit végül is tudok. És akkor ezeket a dolgokat szeretném veletek megosztani, hogy hogyan éljük túl a kis helében, ugye veszély leselkedik a helikopter, illetve helikopterre általánosan hogyan éljük túl, mert attack chopperre is érvényesek lehetnek ezek a tippek. Ugye mit tudunk, a Little Bird nagyon agresszívan lehet vele támadni, mert gyors és mozgékony és nehéz eltalálni, de azért nem kevesebb veszély leselkedik rá a pályán, és az egyik legnagyobb veszély ugye az anti-air, hogyha az anti-air jól helyezkedik a pályán, akkor gyakorlatilag szinte minden repülővel viszonylag esélytelen vagy repülni, de azért van egy-két dolog, amit érdemes figyelni ilyen téren. Azon kívül ugye, hogy mindig szem előtt tartjuk az ellenfél helikopterét, hogy nehogy letámadjon minket sunyiba. És a Little Bird-re különösen fölmáll egy ilyen veszély, mert azzal szeretünk alacsonyabban szállni, jobban megközelíteni az embereket, ugye? Mert lehet, amint itt látjátok, engem folyamatosan mér be az anti-air, úgyhogy nem tudom megközelíteni a pályának azt a részét. Továbbá az ellenfél repülőiről is tudom, hogy mérnek be, ezért jövök el egészen a spawnig, mert ott viszont ott van a légvédelmi ágyú, ami igen-igen nagy segítség nekem és mentő, hogy meg tudjak szabadulni. Ezért döntök úgy, hogy a pálya másik felére, amit gyakorlatilag mi uralunk, és az ott lévő ellenfeleket próbálom meg kiszedni. Úgyhogy az első és nagyon lényeges dolog, figyeld azt, hogy a pálya mely része a tied, és mely részén nem helyezkedik az ellenfél antiérje. Valószínűleg az ellenfél antiérje nem fog azon a pálya részen helyezkedni, ahol többségében ti vagytok. Viszont ugye a gyalogság, a tankok azért megpróbálják elfoglalni ezeket a pontokat, amelyek a tiédek, így aztán mindig akad egy vagy két ember, tank, bármi, amit ki lehet szedni a saját térfeleden. Tehát gyakorlatilag a pályát figyelned kell, hogy mely pontok a tiétek, és ott kell segítened, kitisztítani a terepet, vagy segítened a további előre nyomulást. Mi van akkor, hogyha elkezd bemérni ugye az anti-air? Az első lépés, ugye a legnagyobb reakció az, hogy gyorsan mindenki lemegy alacsonyra, viszont ugye BF-ra ez beváltáknak, a BF4-nél egy probléma van, ha nagyon alacsonyan mész és betalál az anti-air golyók, helyből zuhansz, tehát ha alacsonyan lerepülsz, az oké, mert sose tudod, hogy berepülsz egy dombagé, bármilyen, ami megszakítja a bemérést, és akkor ezáltal ki se tudja lőni a rakétákat. De ha kilőtte, és te alacsonyan szállsz, akkor érdemes helyből felhúzni egy kicsit azt a helikoptert, hogy miért? Hogyha betalál az anti-air rakéta, meg fogja dönteni a helikoptert, és nem szeretnél lezuhanni. Tehát ezért kell egy kicsit felhúzni azt a bizonyos járművet. Itt megint mi történt, ugye bemértek, és ezért is rohanok már is a spawn felé, mert nem tudom, hogy repülő vagy anti-air tette, de repülő, mert láttam utána a radaron, és hopp, itt a mi anti-airünk, továbbá a pályán ott van a másik légvédelmi ágyú, el is talált, ugye, és itt, amit mondtam, ugye az egyik veszély, hogyha megtalálnak, akkor lezuhanhatok. Nos, és én nem is húztam fel az órát gyakorlatilag, hogyha 100%-on van az életed, akkor kibírsz kettőt, annélkül, hogy nagyon megdönteni azt a helikoptert, de hogyha kevés az életed, milyen 60-70%, akkor érdemes felhúzni az órát, bekapd azt a két lövést, nem fogsz tudni olyan szinten lezuhanni, és akkor utána folytatni a repülést helyből a spawn felé, vagy az adott saját anti-eretek felé. Itt sajnos az anti-er egy helyben van. Érdemes mindig figyelni a saját anti-eredet, mert hogyha ő megy előre, úgy tudja kitolni neked a játékod is. Az egyetlen mentésed repülők ellen, illetve az ellenfél helikopteréje ellen a legnagyobb segítséged a saját anti-er, és hogyha az egy kicsit nyomul előle, úgy tudja kitolni a te határodat is afelé, hogy nagyobb területet kapj helizéshez. Helizéshez továbbá kell türelem, nem mindig sikerül a dolog, amint látjátok, tehát így bemegyek, körbenézek, vagy meglátok valakit, vagy nem hallom, hogy bemérnek, már jövök is hátrébb. És hogyha már
Meguntam, hogy az egyik felén folyton bemérnek, tehát valószínűleg ott történt, átment az ellenfél antierje oda, és ott onnan próbálkozik kilőni. Így aztán átjövök, értelemszerűen a pálya másik felére, látom, hogy a csapaton foglal, hát akkor itt fogok besegíteni, távol kerülök az antiertől, az a távol egy olyan 350-400 méter most már, és gyakorlatilag itt tudok segítkezni, és itt tudok lőni, és stb. Stb. Szóval helikopternek az egyik legnagyobb lényege, nézd meg azt a pályarészt, ahol menni akarsz, hogy tudsz-e oda menni, hogy nincs ott antier, nincs ott különösebb veszély, itt azért kockázatos jelenetet csináltam, és ugye el is találtak, már repülök is, mint az őrült vissza a spawnra, de saját hülyeségemből sikerült ilyet csinálni, de az egyetlen jó mentség az a spawn, és gyakorlatilag a gyors oda repülsz, megjavítod, és vissza. Tehát megint csak előjön az a hit and run technika, Little Bird-en mozgékonyabbak tudunk lenni, egy kicsit megengedhetünk több kockázatot, ha arról van szó, de meg kell válogatni azt a pályarészt, ahova mész, és figyelned kell, hogy mennyire akar bemérni az anti-air, és hogyha úgy érzed, hogy be akar mérni, akkor hopp, már is átmész a pálya másik felére. Úgyha az anti-air igazából az ellenfél anti-airje nagyon kijön középre, hogy úgy mondjam, akkor nagyjából átlátja az egész pályát, az rossz, viszont ha elég türelmes vagy, akkor akkor saját gyalogságot, tankok, bármi járművel meg fogják találni azt az antiert, hogy gyorsan kivégzi, mert hogyha nagyon benyomul az antier, akkor gyorsan véget ér a buli, és hogyha már légvédelmi ágyúba ülnél, vagy ül, akkor annak érdemes ugye hátulról támogatni szintén a helikoptereket, és kilőni az ellenfél helikoptereit, ahogy lehet. És hogyha életben akarsz maradni, életben akarod tartani azt a helikoptert, akkor mondom, meg kell válogatni azt a pályarészt, ahol az antiér nem ér utol, de a legtöbb pályán ugye nagyjából így van. Viszont ugye van egy kivétel talán a pályák között, és ez lenne a Paracel Storm, ahol az antiér gyakorlatilag szinte védtelen, mert ugye nagyon kevés játékos, de tényleg nagyon kevés játékos van olyan, aki fogja azt az antiért B-ről, és elkezd vele kimozdulni a többi szigetre, úgyhogy ha Little Bird-ben ülsz Paracel Stormon, ott gyakorlatilag a legkönnyebb a dolgod, mert csak kívül kell maradni a adott területén, szóval ami nem nehéz, mert C, a D, az E, ez a három pont, ez mind-mind-mind kívül van az antier területén, így aztán ott igen jó ki lehet élni magad helikopterezés szempontjából. Amire vigyáznod kell, azok az ügyesebb jetesek, hogy ne mérjenek be, de ott viszont könnyű elkerülni, mert gyakorlatilag lerepülsz, alacsonyan alárepülsz, bármi, és már nem tud bemérni. A legnagyobb veszély azon a pályán a gyalogság, hogy ők elkezdenek bemérni, illetve az ellenfélnek a Little Bird-je, de azt mondom, az egyik legjobb gyakorló pálya a helikopter csatákhoz és a gyalogság célzásának tehát gyalogság célzásához való gyakorlás szempontjából. Úgyhogy, ja, az a pálya az egyetlen, ami így, hogy úgy mondjam, figyelned kell. Ha a B a tietek, akkor gyakorlatilag uralhatod az eget, mert nincs ami lelőjön igazából, csak az ellenfél helie, illetve a gyalogság félelme. De ugye Stingernek mennyi kell 350 méter körül, hogy elkezdjen bemérni, úgyhogy csak tartsd magad kívül azon a bizonyos távon, és már mehet is a buli. Ez a videó, ez a legrosszabb esetre készült, ha egyedül ülsz, amit látjátok, végül kiszedett, mert túl sokat kockáztattam, és kiszedtek, és ez a legrosszabb eset, ha egyedül ülsz a helibe, nincs aki javítson. Ha extrém vagy, akkor F1, F2 javítod, és visszaszállsz, és ez is egy út, de ez a másik út, amikor nem kell javítanod, de viszont mindig-mindig visszatérsz, felgyógyulsz, és így tovább. Köszönöm a figyelmet, Necrokrim voltam, sziasztok! Hát ott hol vagyok? Na itt voltak. Aha. Egyet itt most leszettem. Volt egy? Jó? Ki e? Több nincs, de jön el egy. Az úton. Lőnek most rám, várja.
Mév közel van valahol, bazd meg, mert ez elka fog kapni. Teri bekaptam a Little Bird-ot tévével. 81-ször lesz. Hol a heli? Kiszedtem a heliből egy tagot. Lök rá. Oké, köszi. Megdöglöttek. Meglött. Gyere, értem. Gyere. Mép, bazd meg. Magasan ez meg a tengerben volt valahol a tag. Ott úszik. Szóval meg is fulladhat, majd visszajönk. Ott úszik. Hol? De hát mindjárt, úgyis felbukkan majd. Ja, úgyis a Dani jön. Ja, ez a madari. Nem, nem. Ott. Hogy jön? Jelölt be. Jön a hülye chat. Jaj, Necrocream, védjetek meg! Necrocream! Mi? Védjetek meg!